Én végigrágtam magam ezen a könyvön, hogy mondjuk az ő nevét helyesen. Kazimierz Novák. Igen. Szóval Kazimierz Novák. Jó, igen, hát igen. Kerékpárral és gyalog a fekete földrészen át, és ez inkább egy ilyen alcím számomra, még a rendes címet azt nem találtam ki a könyvnek, de hát szóval, hogy megfogalmazza, hogy mi a könyv maga, de meg én hallottam már erről a könyvről, és azt mondták, hogy nagyon jó ez a könyv. Na most ehhez képest ez a könyv nem nagyon jó, hanem hát így, szóval tényleg tehát ezt ilyen kamasz fiúknak kellene a kezébe adni, akiknek, nem tudom, én kamaszkoromban a Kittenberger Kálmánnak a Hasonló könyvét olvastam, ami ugye megy a nagy fehér vadász, és lelövi a kicsi buta afrikai állatokat, ami nagyon izgalmas, és de hogy igazából ott valami kimaradt, ami ebben a könyvben pedig megvan, és először is a fordítót szeretném meg. Először azt kérem, hogy mindenki mutatkozzon be, hogy miért kerülhetett ide. Vera? Akkor kezdeném én, mert én vagyok a múlt az afrikai kerékpározásban, mármint az, aki ezzel foglalkozott. Én vagyok a könyv fordítója. Ez a könyv 2014-ben jött velem szembe Tarus István képében, aki a férjemet kérte fel a könyv fordítására, de hát végül is én csináltam meg, és ezzel nagyon hálás vagyok az Istvánnak, mert borzasztó nagy élménnyel ajándékozott. Mivel foglalkozol alapvetően? Hát én alapvetően tanár vagyok, csak ilyen családi okok miatt sok gyerekem van, inkább otthon voltam, így fordításra álltam át, ipari fordításra, tehát ilyen az Ofinak fordítok, anyakönyvek, számlák, és hát amikor beesik egy-egy könyv, akkor azokat is lefordítom, és ezek közül az egyik legjobb, mert volt nagyon-nagyon rossz könyv is, amit szintén lefordítottam, de ez egy egészen csodálatos élmény. Legszívesebben fizetnék az Istvánnak azért, hogy te fordítottam. De most tényleg nem az udvariasságból nem az udvariasságról mondjuk van ezt, szó. Igen. Mert ez az ember, ez a Kazimierz, még egyszer? Kazimierz Novák. Próbálom megjegyezni. Ezt a dolgot, maradjunk a Nováknál. Tehát a Novák. A lengyelek borzasztó hangtorlódásokat képesek előállítani a nyelvüken. Szóval a könyv írója az nem egy egyszerű úti könyvíró, hanem olyan erőt, annyira dominál az egészben a szív, az alázat, hogy és nagyon sokszor fölemelő olvasni. És ugye egy olyan világról tudósít, ahol van objektív, van fényképezőgép, és itt mögöttünk ugye megjelennek majd a képek, és látható ez a aszkétikus, mosolygós szemű szakállas alak, aki hát ilyen képes volt arra, hogy egy szál magában átbiciklizzen Afrikán, és életben maradt. Igaz, hogy utána az itt szerzett betegségeiben, vagy annak köszönhetően nagyjából meghalt egy éven belül, de hogy ez tehát ha mondjuk egy egyházi személy lett volna, akkor akár ezért szenté avathatnák. Vagy szóval tényleg egy olyan, tehát hogy nagyon-nagyon erőteljes, profétikus útja volt neki. Ez túlzás, amit mondok? Egyáltalán nem, bár tehát ezeket az egyházi dolgokat és a szentélyavatást nem érzem feladatomnak, hogy nem. De hogyha most egy pap szerzetesként ment volna így végig, és hát akkor... valószínű, egyébként van hajlama neki arra, hogy meg is keresi ezeket a különféle missziókat a Novák. Az, ami őnála
igazán érdekes ez a nagy szegénység, és ez az egyszemélyes vállalás, amit csinál. És ez tulajdonképpen a munkájának a kiinduló pontja a szegénység. Egyrészt az otthoni szegénység, ami ugye a 20-as, 30-as években Lengyelországban ugye a világválságból eredeztethetően nem kap munkát, családja van, szeretné azt eltartani, eszméletlen felfedezés és kalandvágy fűti ezt az embert, de úgy, hogy önállóan tulajdonképpen ő egy magányos hősnek nevezhető, és úgy próbál meg segíteni a családján, és kiélni egyben a legnagyobb szenvedélyét, az utazást, és az utazáson belül pedig Afrika felfedezésének szenvedélyét, hogy kitalálja, hogy ő elutazik, elkerekezik Afrikába, és keresztül megy a kontinensen gyakorlatilag. Ugye Európán is átkelt már korábban, tehát Magyarországon igen, is voltak járt. Ilyen gyakorló, Franciaországba, Belgium felé ment, Olaszországban járt, és Magyarországon is járt, meg Törökországig is lement, igen. Tehát azért volt előzménye, és ami igazán érdekelte gyerekkorától, ami miatt ugye a földrajzórákat lelkesen hallgatta, az az Afrikának a felfedezése, és járt is megelőzőleg Afrikában, ahol eldöntötte, hogy jobban felkészülve újra nekivág a dolognak. Most ez a jobban felkészülés, ez azt jelentette nála, hogy ha jól tudom, 16 zlotyival a könyvszövege alapján legalábbis indult el, egy eléggé használt kerékpárral, az egy 16 tollal. zloty az mennyi Ezt meg volt? nem tudom mondani, de biztosan olyan botrányosan kevés, hát, hogy ezzel nem érdemes forint foglalkozni. Robi, ezt nem tudom, ezt nem néztem meg, de úgy gondolom, hogy nagyon kevés, főleg azzal, hogy ő végigment ezen a dolgon. Na és hogy akarta eltartani magát? Hát ez egészen döbbenetes, amikor az ember megpróbálja a tóból a hajánál fogva kirángatni saját magát, ugyanis ő azt képzelte el, hogy ő utazik, kerekezik a bicikliével, helyről helyre meglátogatja különféle postaállomásokat, helyőrségeket, mindegyeket, és onnan a feleségének visszaküld fényképeket és úti beszámolókat. A felesége otthon ezt a postán fordultával megkapja, felkeresi a különféle újságoknak a szerkesztőségeit, ott házal, eladja ezeket a cikkeket, a fotókat, és ezek után az ott kapott pénzt részben a családra fordítja, részben visszaadja a nováknak, hogy vehessen újra eszközöket, meg tudja szerelni a bringáját, meg tudjon tovább menni, és újra haladjon előre a következő pontig. A belsőket kapta. Ő próbálkozott szponzort keresni, de igazán kitartó szponzora csak a gumigyártó Stomil gyár volt. Tehát ők azért küldözgették neki, de olyan szinten mentek tönkre a belsői, hogy egyfolytában szerelnie kellett, hogy Zolinak mondjam egy ilyen szerelő. Most akkor Zolit is bemutatjuk, és akkor visszatérünk. Tehát Pap Zoltánnal én tavaly találkoztam először, és teherbringákról beszélgettünk, erről tartott itt egy előadást, és ő az itt hármunk közül, aki biciklizett Afrikában. Mennyi ideig tart mindjárt arról is beszélünk, hogy te mit csinálsz, de mennyi ideig tart egy gumibelső a mai Afrikában? Hát nem soká, nekem is volt szerencsém ezt megtapasztalni. Eddig még egy-egy napokat bringáztam Afrikába, Tanzániába konkrétan, én ott jártam párszor az elmúlt években, és hát tulajdonképpen egy napot nem lehet defekt nélkül bringázni, és ez az alapprobléma ott, tehát hogy akikkel én találkoztam ott a falusi környezetben, volt, hogy bringát adományoztam, vagy szereztem a helyi iskolai tanároknak, vagy családoknak, és amikor visszatérek valamelyik helyszínre, akkor mindig azzal kezdem, hogy összes defektet megjavítom, mert hogy azt nem is igen szeretik megjavítani a dolgokat, meg hát valószínűleg beleunnak. Szóval, hogy vannak ilyen régi módszerek, amit annól szerintem nagyapáink csinálhattak Magyarországon, hogy a külső gumi alá egy széjjel vágott külsőt még betűrnek, és így dupla vastag lesz a gumi. Ezt én láttam ott szétszerelt bringán, megtapasztaltam. Szóval, hogy ez tényleg... És úgy tovább jó? Hogy nehezebben döfi át a tüske. Tehát ez olyan, mint a drága külső gumiknál a defektvédelem. Na most ez házilag
van így kitalálva. És jól emlékszem, gyerekkoromban én láttam ilyet itt a saját környezetünkben is, de ott találkoztam ezzel is spontán. Elnézést kérdeztetek valamit? Ez miféle tüske? De nem az útnak a kátyúit teszik tönkre a bringát igazán? Tehát mi az, ami miatt tényleg ilyen gyorsan lukadnak, ráesik a földre? Tüskebozót alapvetően nagyon gyakori a tüske, tehát az út szélén mindenféle tüskés bokrok vannak. Tehát ez mondjuk nem csak a bringázást nehezíti meg, hanem mondjuk ott az iskolában, amit én látogattam Namangába, a Tanzán-Kenya határon, ott sokat fociztak a gyerekek, és vittem oda egyébként magyar régi bőrfocilabdákat, amik több napig bírták, az már nagy szónak számított, mert ahányszor kirúgják bedobásra a labdát, az jó eséllyel egyből kiukad. Szóval, hogy egyszerűen olyan a környezet, ugye a természet, ott ez a tüskés bokrok, meg van áldva minden négyzetméter szinte. Szóval és nem lehet úgy, én végül is, amikor bringáztam ott Afrikába, akkor nem mentem le az útról tulajdonképpen, éppen csak a szélére, néha megpihentem, és azért figyeltem arra, hogy ne menjek be a bokrok közé, de mégis kaptam defektet, és nem is egy tüske lett aztán a gumiba. Egy külön érdekes sztori egyébként, majd később visszatérünk, de tehát ez a mindennapok része. Egy ügyrendi dolgot szeretnék kérdezni, hogy ki az, aki olvasta a könyvet? Istvánon kívül. Jó, oké, egy férji minőségben. Jó, akkor, de ha valakinek közben kérdése van, mivel ennyire családias légkörben vagyunk, akár közelebb is lehet jönni, de nyugodtan jelezzen, és akkor közben lehet kotyogni, tehát nem akadémiai magasságokban ülünk itt, hanem egy pulpituson csak. Véletlenül mi. A könyv írójáról mi az, amit kell tudnunk? Mit tanult? Mi volt ő? Igen, ő egy hivatalnok volt a foglalkozására nézve, és honnan tudott ennyire írni? Poznányi volt a fickó, azt, hogy honnan tudott írni, azt nem tudom, azt tudom, hogy akart írni, tehát a történeteit azt ő le akarta írni, és ez is egy ilyen egészen nagy pluszt ad neki, hogy nem elég, hogy végigment Afrikán, nem elég, hogy intézte ezeket a dolgokat, etette magát, éhezett, de kibírta a dolgokat, és még volt annyi ereje, hogy leüljön esténként, és azokat a kalandjait, amik vele megestek, ezeket ő szépen leírja egy papírra, aztán ügyesen összepakolja, föladja postán, és várja, hogy ha sikerül anyunak otthon a dolgokat úgy alakítania, hogy ebből jön egy kis pénz, amivel tovább tudja folytatni az útját. És egyébként nagyon ügyes volt, mert sok mindenre szert tett ahhoz képest, hogy mivel indult el. A bicikli természetesen összedőlt alatta, igaz, hogy már folyamatos szerelés mellett Fokvárosból visszafelé jött már, tehát ő a keleti oldalon ment le ebben a V-alakban, Afrika legalsó pontjáig, ott a tűfok, most nem tudom, hogy hívják, de én tűfoknak fordítottam, mert ő úgy adta meg, és a visszafelé úton kiesett alól, elemeire hult szét a bringája, már javíthatatlan volt, amit egyfolytában javított. Nem csoda. És akkor váltott gyaloglásra, akkor kezdett lóra ülni, csónakázni, újra bringázni, mert újra szerzett magának valami bringát, aztán gyalogolni, kúszni, mászni, tevegelni, majd a végén újra biciklizni. Ha a mai Afrikában, csak akkor te Kenyáról tudsz egy kicsit mondani. Elnézést a kenyaiaktól és tanzániaktól. Szóval ma Tanzániában egy ember így megindul, az életben marad? Igen. Nem eszik meg? Én viszonylag így ilyen bevállalós típus vagyok, tehát hogy engem is féltettek azért, amikor kiderült, hogy én csak úgy egyedül nekiállok bringázni ott éppen mondjuk a Manyarató mellett, de amúgy egyrészt önmagában a jövés-menésnek bármilyen eszközzel, lehet az gyalogos vagy tömegközlekedés, kell egy bizonyos rutin, hogy az ember tudja kezelni a kicsit erőszakosabban kéregetőket, meg persze bizonyos óvintézkedéseket meg kell tenni. Mondanál egy példát, milyen egy erőszakos kéregetés? Hát én például jártam úgy, hogy
Nincs egy kis pénze itt ugye a Király utcában. Először igazából oda jönnek csak ismerkedni az utcán, de azért az 99%-ban 3 perc után átfordul abba, hogy elővesz a táskából valamit, amit el akar nekem adni, és akkor általában nem elég egyszer mondani, hogy köszi, nem kérek, hanem csak tolja, és esetleg megfogja a kezemet, hogy álljak meg, és akkor így vagy felemeli a hangját, vagy meg vannak extrémebb esetek, tehát volt olyan eset, hogy én egy motorral mentem egy találkozóra, és a hölgy, egy kenyai tanárnő, akivel megbeszéltük a helyszínt, hogy hova megyek, és nem ott tett le a motoros pont, hanem egy ilyen kis poros busz megállószerűségbe, ez ott a Namangában volt a kisvárosban, és hát nem volt ott a hölgy, én meg úgy látszott rajtam messziről, hogy én ott nem tudom hirtelen mit kezdek magammal, meglepődtem, hogy nincs ott a hölgy, aki engem vár, és rögtön így jöttek oda, azt hitték, hogy utazok, egyből akartak nekem taxit, buszt ajánlani, hotelt ajánlani, vinni a csomagomat, meg bármit, és akkor azt vettem észre, hogy így 6-8-an kiabálnak a fejem fölött, és szinte már rángatnak, egymást löködik félre, hogy akkor ki köt velem üzletet. És akkor fel kellett emelnem a hangomat egy kicsit, hogy értsék már meg, hogy várnak rám, és nem akarok se utazni, se venni semmit, se aladni semmit, szóval, hogy magával az megjelenéssel tud az ember segíteni, hogyha egy nyugodtságot, egy magabiztosságot sugall, akkor az már eleve elveszi az élét az ilyen dolgoknak, hogy meg se próbálkoznak annyira, vagy vannak még egyéb dolgok, hogy mondjuk késő éjszaka mondjuk Nairobiban nem fogok sétálni, mert mondjuk az már tényleg veszélyes. Ebből a szempontból nagyon sok minden nem változott Afrikában a 30-as évektől. Ugye Novák 31 és 32 és 36 között intézte ezt az elképesztően heroikus és hatalmas utazását, és ugyanezeket írja le az írásaiban, amit a Zoli mond, tehát hihetetlenül nehéz egy magányos embernek eljutnia, különösen város közelben, és ez meg különösen jellemző, mert kinn a sivatagban, ugye ott egy kicsit írja is, hogy ott az emberek annyira magukra vannak egymásra vannak utalva, meg a magukra vannak utalva, hogy nem igazán bántják egymást, tehát ilyen normális emberek, ha nem rablók érkeznek, de még a rablók is ebben a könyvben benne van, hogy még a rablók is megszánják a nyomorultat, és inkább adnak neki datóját, meg vízet adnak, mert látják, hogy nincsen semmije. Tehát ez egy ilyen történet, de olyan is van, mint az Zoli, és ahol bicikli pumpával kellett magát megvédenie, és az volt a szerencséje, hogy puskának nézték a bicikli pumpát. De nagyon mókás jelenetek is vannak benne, tehát tényleg olyan szintű humora volt. Én azon gondolkoztam, hogy ennek a könyvnek, nem tudom, hogy erre lehet-e választ adni, hogy mekkora része az írói munka, tehát hogy mennyire van vajon színezve, és mennyire a reáliából táplálkozik, vagy egy picit van csak színezve, tehát mondjuk egy hónapnyi sivatagi átkelés után rongyokban megjelenik egy valamilyen rom felől, és akkor az ott már nincs se vize, se étele, és akkor elmenekülnek tőle a pásztorok, mert nem tudják, hogy mi az. Így van. Tehát nagyon jókat lehet derülni ezen meg az egész, tehát annyira civilizáció, hát nem ellenes, az túlzás, de hogy annyira nem a civilizációt kereste, hanem élvezettel hallgattam a sivatagi csönd zenéjét, vagy a madarakat, tehát, hogy ilyen képeket ír le olyan szintű érzékletességgel, hogy nem kell hozzá túl nagy képzelőerő, és hallja az ember. Tehát ezt az élményt tudja nagyon jól megragadni. Igen, ez így van. Ő nagyon szeret egyedül lenni, nagyon élvezi a magányt, nagyon szereti az önállóságot. Neki való Afrika, és Afrika az összes fantasztikus csodájával, ami őt meglepte, mert azt hitte, hogy a sivatag az egy nagy darab homok, és abban nincs semmi. És akkor kiderül, hogy a sivatag valahol tele van élettel, izgalommal, ami ugye... És szépséggel. Hát és gigamennyiségű szépséggel. Hogy milyen szépség, igen. Vagy drámai. És én hajlamos vagyok elhinni
a legtöbb kalandját. Nyilvánvalóan van egy olyasmi is, ami esetleg valahol hallhatott, és úgy építette be, mintha a sajátja lenne, de ezek az indulatok, ezek nagyon őszinték, és valóban a humoros rész az különösen, meg a keserű rész az különösen érezhető, hogy ez személyes élményből fakad az egész. Irgalmatlan nagy hullámokat tud vetni, tehát a vicces része is a dolognak, a kedélyes, amikor elégedett magával, és amikor nem mennek a dolgok, akkor borzasztóan maga alatt tud lenni. Tehát a keserűség. És az állandó honvágy, és amikor nincsen hazája, hogy ott van azon a helyen, ahol ő szeretne lenni, de a családját szeretné látni 20 000 kilométerre, vagy 10 000-re, és akkor ez okoz gondot, igen. A keserűségről és az éhezés szintjéről szerintem külön érdemes beszélni, vagy nem. Én egyébként most, hogy újraolvastam részben a könyvet, először is én úgy láttam, meg úgy olvastam, hogy ez egy kalandregény. És azért is tetszett nekem valószínű, mert így az én kalandvágyaimat testesítette meg, mert mindig is szerettem volna egy ilyen útra menni Afrikába, hát így apránként csipegettem az ilyen élményeket, de ugye csak apránként. Most másodszorra meg már úgy látom, hogy azért ez részben egy szenvedéstörténet, mert hogy azért, hogyha az ember mögé néz a dolgoknak, akkor azt látja, hogy ott van másfél sorban, hogy egy hétig lázálomba feküdt, és hogy nem is tudott magáról, másfél sor utána jön a kétoldalas sztori, meg a történet, a kaland, de hogyha ezt mind összeadogatjuk, akkor azt lehet látni, hogy talán 80-90% az tulajdonképpen szenvedés, vagy kínlódás, amikor küzd a viharral, meg mindenféle nehézséggel, éhséggel, a betegségekkel. Hát irgalmatlanul kellemetlen tud lenni a De nem voltak Afrika. még ilyen kellemes oltások, mint most. Nem tudom, hogy az oltás a maláriáról. Maláriát is többször elkapott, ugye igen, szerint, de kininre sem volt pénze. Hát eleve, igen, enni se nagyon volt pénze. Tehát egészen lestrapálta teljesen magát ez az ember. Tehát és mondjuk ilyen sivatagi átkelés közben ilyen kis pikírt megjegyzéseket tesz, hogy ott hagyta az értékeit valahol a bozót mentén, és minden nélkül ment el a sós vízű forráshoz, ami enyhén sós volt, és ott végre meg tudott fürödni egy hónap után, és tudott inni a tevesszar úszott a víz tetején, de hát mit számít ez egy szomjas utazónak, vagy valami hasonló? Vagy ha 10 körmével kaparja ki a homokból, hogy eljusson igen. valahogy a vízig, és ott a sarat lögyböli ki, vagy amikor tudja, hogy tele van valami borzalmas férgekkel, de muszáj inni. Vagy én nem Afrikában, én a Közel-Keleten jártam, a Jordán sivatagban, és én ott tényleg 3 napot eltöltöttem, ez föl nem mérhető ehhez, és megkértem azt a vezetőt, hogy vigyen el olyan helyre, ahol a helyiek vásárolnak, ő azt mondta, hogy ígérjem meg, hogy nem fogok venni semmit, meg nem érek semmihez, mert hogy akkor többet nem fogok menni sehova. És hát számomra tényleg egy ilyen döbbenetes mocsok, bűz, kosz, és volt, ahol ezek a mostani sivatagi emberek vásároltak ott, és tehát ezzel szemben tényleg voltunk ilyen táborokban, és ez szerintem ugyanúgy van. Ó, most érti Afrikából vissza. Nem, Ázsia. Hello, szia! Elnézést kérek mindenkitől. Semmi baj. 19-kor kezdtük. Semmi baj. Tehát, és amit leírt Novák, hogy jószívűen megkínálják az embert a kajájuk, tehát ott is ez így működött, és ugyanaz hogyha én most ebből eszem, akkor vajon mi lesz velem típusú. Bocsáss meg, csak azt szeretném megkérdezni, hogy ettél volna a tehén húggyal alvasztott vajból, tehát az a kérdés. Hát nem, valószínűleg nem. Azt a Novák se tette meg, igen, azt mondta, hogy ezt inkább üresen eszi a kás. Ennyire nem vagyok kemény azért, de tehát azért volt bennem némi félsz, de hát így ennek a sivatagi létet is annyira érzékletesen és finom udvariassággal írja, tehát ezeket a szenvedéseket, ezeket kimondja, de nem vájkál a sebekben, hanem szinte szemérmesen azért kijelenti, hogy ez volt,
Sok szeretettel köszöntünk téged és Simon. Elnézést. Simon 7 órára érkezett, Ja, igen. de így ő kihasználta azt, hogy így többen figyelünk rá. Ja, ez volt. Mi közöd van néked Afrikához? Hogy kerültél te Afrikába? És az, hogy Afrikába kerültél, annak a Magyarországra kerülésedhez is van-e köze? Hát én Afrikában tanultam magyarul, ez mindig a kis vicc, amit még kb. Hetente egyszer elmondhatom, amikor főleg vidéken valahova járok, és akkor a öreg bácsi kérdezi, fiatal ember, hol tanultál te ilyen jól magyarul? És akkor mondom, hát Afrikába. És akkor nézik, hogy most ne kezdjél viccelni velem, de mondom, de tényleg így van. Afrikában tanultam én magyarul még 87-ben, mert akkor voltam a Teleki Expedíció egyetlen nem magyar tagja. Hogy kerültél te oda, ezt röviden? Röviden. Hát röviden úgy, hogy egy fél év az indulás előtt volt nekem egy kis fotókiállításom Egerben, és én ebben a művelődési házban, Egerben voltam összesen egy pár órát, postával küldtem el a fotókat, aztán amikor a főiskolának volt szabadság, oda stopoltam Egerbe, és akkor ott pár embernek mondta, hello, itt vagyok, és akkor véletlenül, vagy nem véletlenül, ott a kiállításban volt egy fiatal ember, aki kérdezte tőlem, hogy te csináltad ezeket a fotókat? Mondtam, igen, és akkor mondta, hogy hát figyelj, egy fél év múlva indulunk Afrikába egy Teleki Sámuel emlékexpedícióval, és keresünk még fotóst. Szeretnél velünk elmenni Afrikába? Hát mondtam, igen. És akkor ez volt röviden. A te kalandvágyadra, meg a biciklizni hajlandóságodra nagyon jellemző, hogy itt nem tudom, hogy most már EKF, tehát a Európa kulturális fővárosaiba talán most már nem jársz, de elég sokba elkerekeztél Pécsről, és egy önkéntes nagykövet voltál. Adódik a kérdés, hogy vajon Afrikában bicikliztél-e? Hát tudom a választ, nagyon őszintén kell mondani, hogy nem, de azért Ikarus busszal jártam oda, és indultunk Budapestről. De nem volt ez teljesen jó, csak Egyiptom, Asszuánig ment ez a busz. A könyvhöz képest a te Afrika képed az milyen? Hát... Hol jártál ugyan? Hát én ezt a könyvet olvastam, és csodálkoztam ezt az embert, mivel egy kicsit ismerem Afrikát, a biciklizést azt nagyon ismerem, és tudom, hogy ő milyen időben, a második világháború előtt ment oda, és milyen biciklin, hát a fotókon nézve, biztos ebben a korban még viszonylag jó bicikli volt. Hát ez egy paraszt bicikli, nem? Vagy egy túra bicikli talán? Hát ez ilyen holland nagymama bicikli, mondanám. Ezzel ment, és az összes cucc az elvitte magával. Tehát ez egy ilyen és akkor 50-60 kiló így ránézésre? Hát volt úgy, hogy 70, azt olvastam, és általában 60-nal vitte meg. Egyébként nem csak őt vitte a bicikli, hanem ő leginkább tolta, vagy előre vitte a csomagot, ha meredekebb volt, és akkor utána vitte a biciklit, hogyha olyan volt, hogy nem lehetett áttolni a homokon. Tehát, hát, tehát mindent ő vitt. Se út, se térkép sokszor biztosan nem volt, hát meg a homokviharokban nem lehet se látni. Volt jó térkép, 87-ben sem volt mindenhol jó térkép. GPS az biztosan nem volt, és így tovább. Szóval ez egy hihetetlen valamit, amit csinált. Hát ez tényleg egy heroikus. Az abszolút. És valljuk be, hogy őrült is együtt. Hát vakezaló vagy bátor, majdnem ez a klasszikus. És mi volt ismerős számodra a könyvben? Voltak olyan momentumok, ami nem változott a te 80-as évek végi Afrika képet? Hát igen, én emlékszem például, hogy voltunk Keniában, és volt egy afrikai térképünk, és néztünk, hogy itt vagyunk, oda szeretnénk menni, itt valami út van valószínűleg, és akkor néztük, és akkor ilyen helyi ember jött hozzánk, és azt mondta, azt nagyon kezdett nevetni.
Hát mondjuk, hogy miért tetszik nevetni? Hát mondja, hát ez így tele van oroszlánok, azt mondja, nektek így kell menni, teljesen más úton, mert az itt életveszélyes. Szóval biztosan neki is sokszor volt ilyen vadállatokkal problémák, szóval egy icire-picire nekünk is voltak ilyen dolgok, vagy csak annyi, hogy vagy nagyon meleg, vagy nagyon sok az eső, vagy éppen fáztunk is Afrikában, amikor fölmentünk a Kilimanjáróra, igen. Mennyire fáztál? Hát nagyon, mert a Kilimanjáró csúcsára mentünk föl, nem jó gyekivel, nem volt nekünk ilyen, és 3 hónap óta megszoktunk a 40 plusz afrikai melegségeket. Szóval igen, akkor még sokkal több hó volt a Kilimanjáró csúcsán, mint most. Azt látom az én fotójaim, hogy mutat, és ami most látom a csúcsán, az sokkal kevésebb hó van most, igen. Ott ilyen -20 volt akár éjszakán. Lengyelországban mit jelent Novák neve? Tehát mekkora Novák kultusz van? Nagy. Nem tudom, hogy... Tehát azt lehet mondani, hogy ez úgy került Magyarországra, ez a Novák, hogy először a Pesti Lengyel Intézetben mutatták be a képeit, amiket ő csinált, és azt hiszem az Istvánék is ott találkoztak először vele. De ez egy egészen fantasztikus történet. Ő egy eltűnt ember, egy nem létező ember volt egészen a 90-es évekig, amikor egy Łukás Wierzbicki nevű férfi, akinek a nagypapája mesélgette, hogy a 30-as években, mint gyerek, ő imádta várni, nézegetni különféle újságokban, figyelte, hogy hogyan halad Kazimierz Novák Afrikában, és milyen kalandjai vannak. És ezt a fiatal embert elkezdte érdekelni ez a dolog, és utána járt. Elment könyvtárakba, összeszedegette diafilmen, elolvasgatta ezeket mondanom se kell. Szegény hazajött. 5 év bicajozás után, 1 évre rá meghalt, utána természetesen jött a II. Világháború, és ezt az embert elfelejtették egy az egyben. Tehát ez azzal, hogy ez az nagypapa ennek a Wierzbicki nevű férfinak elmesélte ezt a történetet, tulajdonképpen föltámasztotta ezt az embert, mert ez a könyv nem létezik. Ezt a könyvet Łukás Wierzbicki állította össze, illetve ennek az elődjét, majd a rokonsággal, akiket végül is fölkutatott, így alakította ki, tulajdonképpen összeállítás. Ez egy összeállítás, ez a Novák cikkeinek cikkei alapján az afrikai utazás rekonstrukciója. Ez megjelent Lengyelországban. Eleinte nem nagyon figyeltek oda, de valaki észrevette, akkor megjelent a képben a Richard Kapuscinski nevű író, aki nem tudom, Magyarországon is elég ismert, igen, újságíró, és ő karolta föl, és innentől kezdve, amikor felavatták a poznanyi pályaudvaron, azt hiszem a Nováknak az emléktábláját, rajta az afrikai kontinensen is annak az útnak a belevésett rajzával, amit megtett a Novák, akkor kezdett el híres lenni, és annyira híres lett, hogy ennek 6 kiadása lett ennek a könyvnek nagyon rövid idő alatt, majd ezek után mindenki elkezdett érdeklődni, a biciklisták megőrültek, stafétákat szerveztek, végigjárták felváltva persze emberekkel ezt az utat, és hát így lett ez a felváltva, igen. Hát igen, ez nem ment volna egyedül annyira könnyen, de sokan, és nagyon megszerették. Szerintem még egy film is benne van ebben Van, gyerekeknek készítettek belőle könyvet, aztán a lengyelek teljesen megvadultak, színdarabokat csináltak, amiben feldolgozták a különféle eseményeket, iskolákat neveztek el, tereket neveztek el róla, tehát nagyon-nagyon híres lett most már így a 2000-es évek elejétől. Olyan furcsa, hogy tényleg nálunk Kittenberger Kálmán van, aki lelőtte ezeket a szép állatokat, ő meg zömmel megnézte inkább. Hát igen. Meg kell védenem egyébként Kittenbergert is. Én speciál éppen ismerem a Magyarország valószínűleg legnagyobb, vagy legsikeresebb Kittenberger kutatóját, Somogy Zoltánt, és tavaly voltam vele Tanzániában egy Kittenberger emlékúton, és van is egy könyve az Zoltánnak Kittenbergerről, és ő igazából
elsősorban nem vadász volt, tehát ő zoológus volt, meg író volt, stb. Szóval emiatt egy kicsit védem, de amúgy a párhuzam az több minden szempontból is van, mert hogy én szerintem Kittenberget se értékelik úgy, vagy nem, őt nem értékelik annyira, ahogy szerintem megérdemelné, és mondjuk vannak olyan gondolatok is, amik felmerültek bennem Kittenbergernél, még itt is mondjuk a valóság tartalmáról a könyvnek. Mert pontosan a Kittenberger kutatás során kiderült, hogy ő néha túlszínezte a dolgokat, néha meg pont nem színezte, mert úgyse hitték volna az emberek. A vadásztörténetek ugye van az a bizonyos eset, amikor majdnem meghalt. A vadásztörténetek ennek a könyvnek is szerintem a gyengéje. Azt az oroszlános, nem tudom, emlékszel-e, Zoli? Az, amikor a gerelyjel, a biciklinek támasztott gerelyjel ökleri fel. Akkor. Hát ezt vagy elhiszük, vagy nem, de végülis mindegy, kalandnak jó. De éppen a Kittenbergernél van egy ilyen, amikor ő megtámadja egy oroszlán 904-ben, talán mindegy, szóval amikor ő második útján volt, azt hiszem, és a saját leírása szerint újra tudja tölteni a fegyverét és lelövi, a Zoltán szerint pedig igazából késsel szúrta le, mert hogy nem tudta volna újra tölteni a fegyverét, de azt már nem merte leírni a könyvébe valószínűleg, mert aztán tényleg senki nem hitte volna el. Szóval tovább lehet gondolni ezt 1000 vonalon ezt a könyvet, azért is szeretem nagyon, tehát hogy újra lehet olvasni 7-szer is nyugodtan. De azért alapvetően ez egy nagyon hiteles könyv, nekem az a véleményem. Az antropológiai része, tehát ahogy ezekkel a törzsekkel, a sivatagi népekkel, hát jó, ugye nem átlátja az életüket, de az egyes emberekkel kapcsolatba kerül, és azért bele-bele lát a kultúrába. Ez is hiteles? Abszolút. Egyrészt vannak fotók, tehát már az egy hatalmas kincs, amilyen fotók vannak benne. Pontosan. Meg hát most, amiről most emlékszem, például egy ilyen törzsi beavatás fiatal lányoknak, hogy ő ott volt benne a sátorban, a varázsló elmondta a dolgait, és akkor kivették az első 6 fogukat a lányoknak beavatási részeként, szóval, hogy ő úgy látszik, hogy tényleg volt olyan szerencsés, hogy látott sok mindent és átélt. Sok mindent látott, és mindenféle tapasztalatot gyűjtött, és ez is érdekes, tehát a maximális segítőkészségtől kezdve az egyszerű, szimpla félelemből támadó gyűlöletig, ugye van teljesen oktalanul, tehát mint ahogy milyenek az emberek általában. Támogatják, máshol meg kiabálnak neki, és megpróbálják elkergetni. Ugye, meg ez a falvakon való átkelés, ez megint a derű, és tehát, hogy emelkedőn kell elmenni a faluba, vagy lejt az út. Ez ma hogy van egy ilyen faluba, ha bekerekezik egy olyan helyen, te voltál Bicajjal, ahol azért nem nagyon járnak fehér emberek? Hát arra olyan helyen még nem jártam. Falusi környezetben jártam, amikor éppen bringáztam, akkor ilyen viszonylag falusi környezetben, bár egy fontosabb útvonal mentén, de azért falusi környezetben mentem. Alapvetően az a érzésem, tapasztalatom, hogy a vidéki környezet az biztonságosabb, ott barátságosabbak az emberek. A városban van az, hogy ott már azért vadabb a helyzet néha. Tehát ilyen gyökértelenebb. Valószínűleg megvan ennek biztos a szociológiai társadalmi háttere oka, de én ezt vettem észre. Tehát én, amikor defektet kaptam ott Karatúból visszafele, akkor be kellett mennem az első nyitott ajtón, és ilyen nagyon vicces volt, egy fodrászüzletbe mentem be, egy női fodrászüzletbe, ahol az fiatal lányoknak így matattak a fejükön, meg innen, és ugye elmondtam nagy meglepetésükre, hogy miért jöttem, meg ki vagyok, és hát akkor telefonálgattak, szereztek nekem egy pumpát, és abszolút fel sem merült, hogy ott legalábbis nem akarnának segíteni, tehát hogy még fényképeket is készítettem róluk, tehát ott modellt álltak nekem, amíg megérkezett a pumpa, meg abszolút vicces is volt, meg jó tapasztalat. Tehát én speciál rossz tapasztalatom, ami volt, hát egyszer megloptak, de az én rutintalanságom miatt is volt. Is igen, ami ilyen antihumánus tapasztalat igazából magyarokkal volt Tanzániában is, úgyhogy nagyon kedvesek mindenhol. Nagyon szegények sokszor, és annak ellenére lehet ott aludni, lehet ott maradni, ami van, azt rakják az asztalra. Szóval nekem Afrikában csak jó tapasztalatim voltak az emberekkel. És ugyanaz, hol volt az első atrocitás ebből a 4 hónapos utazásnál, amikor Rómába visszarepültünk
Nairobiból, akkor ott Rómában az első éjszaka, ott a Termini előtt kellett aludnunk, és ott próbáltak ellopni a kameráimat. Szóval sehol más. És még a következő nap a Vatikáni Múzeumban ellopták a útitársam pénzét. Szóval ez Európa volt akkor újra. De Afrikában ilyen nem történt nekünk. Viszont most gondolom, 2023-ban nagyon sok afrikai országban nem olyan jó már a biztonsági helyzet, főleg ott a Szahel országokban. Hát a szaharai országokban most éppen Kartumból jönnek most a borzasztó hírek. No, hát ahol polgárháború van, vagy... Ja, terrorizmus szerintem, van. ha most bicikliznél át mondjuk Ukrajnán, akkor azért ott is érdekes lenne, vagy Oroszországba próbálna biciklitúrát tenni, tehát ez... Hát persze, ja, az most más. Fordítás ügyileg mennyire volt nehéz ez a könyv, mert földrajzi szakkifejezések és a szép próza egyszerre. Hát én nagyon sok segítséget kaptam. Egyrészt volt egy kiváló lektorom, Radics Melinda, ő fantasztikus munkát végzett az én szövegemmel. Másrészt volt egy kiváló, őt ugyan személyesen nem ismerem, aki a földrajzi nevekkel, külön egy ember volt, aki foglalkozott a földrajzi nevekkel, és ott a Novák által vagy félreértett, vagy másképpen ír dolgokat, a világvégi helyeket ott kicsit kiigazgatta. Tehát nagyon sok segítséget kaptam, igen. Egyébként már nem emlékszem pontosan, hogy milyen volt, inkább az élmény az, nem annyira a nehézség volt bennem, hanem ez a hatalmas kaland, és bocsánat, én annyira nem értettem Afrikához, hogy félelmetes, és én azóta tudom egyáltalán elhelyezni. Tehát én nem biciklizem, gyakorlatilag nem is nagyon utazom, nem vagyok az a fajta, de az, hogy Afrikában merre vannak az országok, hát azt most már tudom. És a különböző helyeket, igen. Mit tanultál még ebből a könyvből? Azt mondtad, hogy nagyon megszeretted. Hát megszerettem, igen. Tehát Afrikát tanultad meg, vagy Afrikát addig nem volt? Jaj, dehogy nem, hogyne. Gyerekkoromban is imádtam. Volt a kétkötetes Hanzelka, Zigmund, cseh ilyen, akik utazók, akik tátrakocsival mentek Afrikában. Azt meg is néztem, hogy merre mentek. Egyáltalán nem arra, mert Novák sokkal messzebb ment el. De nekem az is nagyon jó volt. A Kittenbergertől is olvastam, Széchenyitől is nagyon szerettem. Nekem ez az ember tetszik, egy őrült. Tehát egy fantasztikus. Egyébként, és nagyon tetszik az is, ahogy hozzááll a dologhoz, ahogy szereti a természetet. Amikor kiakad, azt is annyira jogosnak érzem. Tehát ő nagyon haragszik. Mire haragszik? Haragszik a gyarmatosítókra. Nagyon büszke arra, hogy a lengyeleknél nem lett ez végül is, bár voltak erre valamiféle, tehát volt egy ilyen fajta akarat, hogy Lengyelország is legyen gyarmatbirodalom, de végül is ezt teljesen lefújták. Magyarország is szeretett volna egy kicsit mindenki valami szeretett volna, de tulajdonképpen azért őszintén szóval ebből valahol úgy morálisan jobb kívül kerülni. A másik a hivatalnokokkal való küzdelem, ami szintén rohadtul rühelt. Én ezt én annyira emberinek éreztem, és nekem ez annyira tetszett ebben a könyvben, hogy ez annyira személyes. És a másik, ami még nagyon tetszett ebben a vállalkozásban, a maga az utazás az utazásért. És az egész a visszafelé úton, mert sose lehetett tudni, hogy meddig fog elérni. Elindult, igazából látszik is a térképen, hogy ő tulajdonképpen első körben középen akart végigmenni Afrikán. Aztán ugye nem engedték, ott a líbiai problémák miatt neki el kellett térnie keletre, egészen Egyiptomig le, ugye a Szuezi csatorna mentén a keleti részen, és akkor leér Dél-Afrikába, onnan indul el fölfelé, és az a hatalmas vágy, ami őt az otthona felé, igen, köszönöm szépen, viszi, az ugyanakkor egy irgalmatlan szorongást is jelent, hogy mi lesz vele, ha vége lesz ennek a kalandnak. Ez valami borzalmas nagy távolság. Konkrétan ugye úgy szól a történet, hogy a déli ponton ott felajánlották neki, hogy felültetik a repülőre is, és kifizetik az útját haza, és ő meg annyira nem vágyott erre, hogy inkább felült a biciklire és elhajtott, tehát valami hasonlóképpen szól a sztori. Pontosan. Tehát egy abszolút oda-vissza. Afrika vándoráról beszélünk, bizony.
A lengyel beduin. Hát, tulajdonképpen. A te tevékenységed, Zoli, az mennyire szent őrület vagy? Szóval a te segíteni akarásod az miből táplálkozik, és miért? Hát végülis valószínűleg abból táplálkozik, hogy én már gyerekkoromban is nagyon érdeklődtem Afrika iránt, meg faltam a könyveket. Tehát mikor megtanultam olvasni, onnantól aztán már a Tarzan sorozattal kezdődött, és hát akkor jó, aztán jöttek Elza és Kölykei, és utána pedig Széchenyi, Kittenberger, és így tovább, és tehát én mióta eszemet tudom, tulajdonképpen arról álmodozom, hogy Afrikát meglássam. Fele tudja, miért van így, de így van. Ugye másik érdeklődésem, hobbim meg a bringázás, és aztán úgy hozta a sors, hogy 17-ben sikerült először kijutnom Tanzániába, egy pesti alapítvány, Afrikáért alapítvánnyal egy kis humanitárius útra, amiért azért azt választottam, mert tehát nem mondom előtte, hogy én nap mint nap önkénteskedtem, de azért van bennem talán erre is hajlam, de ők arról is beszéltek nekem annó, hogy az igazi Afrikát mutatják meg, hogy elvisznek helyiek közé, és nem a luxus utazás, meg a fényűzés, hanem pontosan a valós szituációt meg nem egy all-inclusive útra mentél? Nem. És ebben az időben aztán én véletlenül találtam a neten egy blogbejegyzést egy német alapítványtól, hogy ők keresnek teherbringa tervezőt, és én akkor kezdtem el ezen a teherbringa úton elindulni, hogy fölvettem velük a kapcsolatot, és tulajdonképpen lett egy olyan projekt, amiben minden érdeklődésem, meg álmom, meg vágyam az így összpontosul, és hát azóta ezt így több-kevesebb lendülettel próbálom vinni, de amúgy úgy érzem magamban, hogy tehát egyrészt ugye mondják, hogy van ez az Afrika betegség, hogyha egyszer kimész, akkor vagy soha többet nem akarsz kimenni, vagy inkább a második eset, hogy mindig újra és újra akarsz menni. Na most ez nálam aztán teljesen elfertőződött ez a ragály, úgyhogy én nem tudom, milyent hazajövök, én már másnap vágyok vissza. Mikor voltál utoljára? Utoljára tavaly májusban voltam 8-9 napot, és amúgy eddig 7-szer sikerült kijutnom. És mikor mész legközelebb? Hát reményeim szerint május végén vagy június elején egy 2 hetes út. Most már igazából a döntés megvan, nagyjából összettem rá a pénzt, még a főnökömmel, munkaadóimmal, partnereimmel egyezkedünk, hogy mikor tudok kiszállni a munkából 2 hétre. És hány teherbringa készült eddig körülbelül szerinted, vagy hány embert tanítottál meg? Hát igazából főleg prototípusok készültek, összesen talán 4, meg csináltam még mindenféle kézikocsikat, ott egy ilyen kicsit nagyobb kézikocsit használnak, hogy úton útfélen, nem tudom, láthatok-e már ilyet, ilyen autókerékből van, és nem olyan másfél méteres körülbelül. Úgy hívják szóval kokoteni, ez a kézikocsinak a neve, és olyat is csináltam egyet motorkerekekből. Tehát úgy igazából én ugye önkénteskedni voltam legtöbbször, vagy a saját bringa projektem miatt, vagy mondjuk alapítványoknak a projektjeibe szálltam be, és éppen minek láttuk értelmét, az készült. Tehát nem mindig érdemes teherbringát gyártani, én azt szeretném, hogy sikerre menne, de igazából ez csak hogy a felszín, én igazából imádok kint lenni, meg hát annyi élmény éri ott az embert, meg a komfortzónámból rendszeresen kikerülök, szóval ezt így nem feltétlenül Afrikát javaslom, de mindenki menjen el a világ túlsó végére egy kicsit, aztán ezt próbálja ki életébe egyszer. Mondjuk én javaslom Afrikát persze, de szóval nekem ez minden tekintetben ilyen non plus ultra, és továbbra is vágyálom, meg életcél. Érzek magamban azért némi ilyen küldetésszerű dolgot, de azért el kell ismerni, hogy én is emberből vagyok, élmények érnek, meg egy csomó kaland. De nem akarsz ott élni akkor? Hát fölmerült, ugye én egy szigetközi faluban lakom családommal, tehát feleségem van, meg 2 kamaszlányom, és azért mikor 17-ben hazajöttem, és ott összeismerkedtem egyébként egy magyar úriemberrel, akinek a Manyara tónál van egy kempingje,
és ő vele aztán kapcsolatban maradtunk, és ugye egy hónappal később kezdett körvonalazódni, hogy ő keres egy ilyen camping menedzsert, és én teljesen be voltam lelkesedve, hogy hát az milyen jó lenne végül is, Afrikába lehetnék, még fizetnének is érte, és így tovább, és elkezdtem utána kérdezni minden ismerősömet, például Tarlósi Istvánt is, hogy hogy családdal Tanzániába élni, mi kell hozzá, és aztán így előálltam a családnak, hogy mit szólnátok, ha kiköltöznénk Afrikába. Hát így nem... Leszavaztak? Nem mertek, tehát annyira látták rajtam, hogy így meg vagyok bolondulva, hogy így direktben nem, hanem így ilyen időhúzás taktikával aztán megoldódott a probléma. Kifárasztottak. De nem is lett volna jó az egyébként, tehát én most már azért egy kicsit észhez tértem, és az a célom, hogy én évente legalább mondjuk 2-szer kijussak úgy, hogy nem a családi spórolt pénzemből kell, hanem valamilyen módon kerüljön erre egy plusz forrás. És ezzel azért úgy érzem, ellennék életem végéig. Simon, a hollandiai Afrika kép és a magyarországi Afrika kép között van különbség? Fú, erről kicsit, még nem gondoltam, nem? Ez most kicsit. Most, mint Holland, hát, ott ugye azért voltak gyarmatok, vagy hát nem Afrikában hát, volt, de... Igen. Hát Gána volt a 17. században is a holland befolyás alatt. Meg hát van Dél-Afrika. Igen. És Dél-Afrika az nekem nagyon érdekes, mert ott akkor mi volt a helyzet? 17. században holland emberek mentek Dél-Afrikába, hogy ott maradjanak, élni, letelepedtek, és utána eltűnt ez a kapcsolat az anyaországgal, de ők ott maradtak egy teljesen más világban, nem volt internet, nem volt semmi, szóval a kapcsolat gyakorlatilag megszűnt, és most 400 év később én tudok beszélni azokkal, akik Dél-Afrikául beszélnek. Például én régen a Van Gogh Múzeumban dolgoztam Amsterdamban, és az egyik vendégem volt, akinek mutattam a Van Gogh képeket, a de Klerk asszony volt, a utolsó fehér dél-afrikai elnöknek a feleség. És akkor én beszéltem vele hollandul, ő visszaválaszolt Dél-Afrikául. Tehát ez egy ilyen dialektus? Ja, nekünk nagyon érdekes, igen. Az afrikáns nyelvről van szó? Az afrikáns nyelvről? Afrikáns, igen. És borzasztó érdekes. Én mivel egy pár nyelvet beszélek, talán így kicsit könnyebben értetem őt, mint mondjuk valaki, aki nem annyira otthonos az angol és a németben is, nem tudom, de nekem az nagyon tetszett, és néhányszor egy utazáson is találkozom egy dél-afrikaival, és akkor ez, igen, ez olyan, mint tudom én, mint egy kitalált holland nyelvet beszélnek, és persze nekik is ugyanaz az én holland. Arhaizáló vagy? Is, meg más. Vagy a német és a sváb? Nagyobb a különbség már, de hát nem tudom magyarázni, aki nem ismeri ezt a két nyelvet nyilván, de az nagyon érdekes. Szóval vissza a kérdésedre, biztos, hogy a hollandoknak egy ilyen kicsit szélesebb világ horizontja van, azért, mert éppen a tengerparton vagyunk, és az érzem így mindig, hogy ez egy más, itt egy tengerparti nélküli országban vagyunk, és az mindig egy másik féle kultúra vagy népet produkál. A hollandok nagyon könnyen utaznak bárhova, állandóan. Ez egy nagyon utazás kedvelő nép. Mindenhol is vannak, itt is vannak Magyarországon, elég nagy a holland vagy a szám nagy, aki itt vette ezt egy vidéki házat például. Igen. És akkor a magyarok mindig azt gondolják, ja, az csak ide jönnek a hollandok. De nem, ha megyek Franciaországban, ott is vannak, Olaszországban, mindenhol vannak, sőt, még Tanzániában is találkoztam egy holland paraszt családdal, aki ott nem 3 hektáron, hanem 3000 hektáron tartották a holland Jó, tehenek. Simon, azért ezt tegyük hozzá, hogyha pécsiek mennek szerte a világba, akkor mindenhol pécsiekkel találkoznak, a hollandok, akkor mindenhol a hollandok
Tehát azért ez így benne van, sőt a komlóiak meg komlóiakkal találkoznak. Igen. Hát megjegyezném, hogy a Novák is találkozott búrokkal, ugye, és nagyon jó véleménnyel volt róluk, mert rendes embereknek tartotta őket, egyrészt maguk dolgoztak, azt írja róluk, hogy nem tartanak rabszolgát, hanem maguk művelik meg a földet, nevelik a gyerekeket, és járnak össze a szomszédokkal. Másrészt kedvesek voltak vele, meggyógyították. Vagy hát legalábbis kezelték a baját. Tehát ő nagyon szépeket mondott, és utána van egy olyan rész is, amiben ugye ez az angol-búr konfliktus leírása az erősen, ugye a Novákot nagyon megrázta. A búrok története, megemlíti a koncentrációs táborokat, tehát igen. Az ő pacifizmusa az miből táplálkozik? Ez a lengyel, ez egy sajátja, vagy ez a lengyel, nem tudom, erőteljes kereszténységből? Vagy, hát lehetséges. Én az ő esetében a végtelen szabadságvágyat mondanám, ezt lehet talán lengyelekre még ami úgy ráillik. A pacifizmusa is nagyon jó, mert ugye ő elindul puska nélkül, de azért a pacifizmus az nem teljesen hibátlan, mert van olyan alkalom, amikor úgy gondolja, hogy neki igenis védekeznie kell egyrészt az állatok ellen, másrészt... Mert nem hülye azért. Na pontosan erről van szó, tehát alapvetően pacifista, de praktikus is. És mennyire nem lengyel ő? Tehát mi az, amiben ő a lengyel kultúrától eltér? Nem tudom. Biciklizik. Biciklizik. Hát a lengyelek nem tudom, nem vettem észre, hogy annyira nagyon bicikliznének, de ez könnyen lehet, hogy azért van, mert egyszerűen korlátozottak az ismereteim. Tehát, ez a világjárás, ez... Abban van valami. Hát, hogyha a lengyelek elindulnak valahova, akkor mindenütt megjelennek szintén, igen, mint a hollandok. Tehát áradnak, lehet velük találkozni mindenfelé. Hát a magyarokkal is lehet. Igen. Pedig nincs is tengerünk. Pedig a magyarok is szép számmal megindultak, igen, mostanában is. Van-e kérdés? Nem nagyon látok, úgyhogy így teszem a kezem. Kiben van valami kérdés? Ott van. Hol? Ott a kamerák mögött. Kamerák mögött? Ja, pont nem láttam. Gyere, kérdezz. Itt van mikrofon, több mikrofon is van, választhatsz. Szóval ugye említették, hogy megfertőződött ez a bizonyos ember, és akkor én igazából nem tudom, hogy csípés, vagy megevett valami olyat, vagy ilyesmi. Életem pontosan ez történt. Egyrészt megcsípték a szúnyog. A malária, nagyon veszélyes, a legyek, de ezen kívül képzeld el, olyan betegségről is beszámol, és ez nagyon súlyos betegséget, ilyen újra-újra visszatérő magas lázat, és általános nagyon nagy gyengeséget jelent. Azon kívül a gyomra se volt a legjobb, mert azok a dolgok, amiket egyrészt nem evett, másrészt, amit kénytelen volt megenni, ezek nem voltak tiszták. De a pedálozás során képzeld el, hogy van olyan, most meg nem mondom neked, hogy milyen kis rovar, amelyik a talpába belepetézett, és esténként a tábortűz mellett ő ezeket operálgatta ki, a különféle kis petezacskókat a lábából, ne az ő testében keljenek ki a rovarok. Ez Afrika nagyon meleg ország, és ilyen fertőző betegségek szempontjából hát elég veszélyes mindenkire, az ott élőkre is. Nagyon-nagyon csúnya betegségek voltak, amikkel ő találkozott. Nem tudom, hallottál-e a lepráról? Az egy ilyen gombás betegség, amikor leesnek az embernek a különféle mondjuk leesik a füle, vagy az orra, képzelni. Szép álmaid lesznek. Tehát, és ez nagyon-nagyon-nagyon súlyos betegséget lehet elkapni. Az a helyzet, hogy ez egy veszélyes utazás, és ez ma is igaz egyébként. Hát én végülis ugye eddig 7-szer voltam Tanzániába, és azért soha nem iszok naturvizet, hanem vagy palackos, vagy forralt vizet iszok. Magamnak szoktam forralni, hogyha más nincs. De a 7 útból eddig egy út telt el úgy, hogy nem volt hasmenésem több napos. Tehát, hogy hány oltás van benned? Oltást azt azért kaptam az első úton elég sokat, maláriára nem szedtem semmi gyógyszert, mert nem is olyan helyeken járok, ahol esélyes, tehát az nem mindegy, hogy milyen magasra megy az ember, mennyire nedves vagy száraz, milyen klímájú helyre megy, szóval az nem tűnt esélyesnek, azzal nem csak van nálam gyógyszer általában, hogyha kell, akkor
meg állítólag a helyiek sokkal hatékonyabban kezelik, szóval, hogy ott azért ezt problémát meg lehet oldani, de mondjuk önmagában ezt, hogy nem egy európai gyomornak az, ami ott van, még ha vigyázok is, akkor se úszom meg. És akkor mondjuk, ha az ember 2 napig nem tud kijönni a szobából, mert hasmenése van, akkor mondjuk akinek szobája sincs, meg nem hozzák be neki az ételt, vagy nem tudom, szóval ezt így tovább lehet gondolni. Tehát egy csoda, hogy életben marad sokszor számomra. Vagy ha abba belegondolsz, hogy a cipője az már az első hónapban elkopott rögtön. Tehát így azért ez egy kemény ember volt. Hasmenésről még van egy jó sztori. Szabad? Szóval... Még kérdés? Amikor indultam el a csapattal Afrika felé, akkor kb. Tudtam 100 magyar szót. És ahogyan mentünk, akkor minden nap hallottam a nyelvet a buszban, meg nekem is kellett ebben kommunikálni, de nyilván még nagyon szűk volt a szókincsem. És érkeztünk Egyiptomba, és ott persze rögtön kezdődött a hasmenés probléma mindenkinél. Pedig ezt a nehéz, specializált orvosi szót, hasmenés, azt még nem tudtam. Pedig a problémáról akartam beszélni, és akkor mondtam, gyerekek, nektek is van már futószar? És akkor én nem akartam akkor vicces lenni, de a többi barát az így egy fél órát így nevezték. És akkor azóta senki nem használta a hasmenést, csak a futószart állandóan az utazás. Hát köszönjük, hogy ezt megosztottad, Simon. Hát ez most jut eszembe. Megfelelt a kérdés? Megfelelt neked? Köszönjük. Köszönjük szépen a kérdezőnek. Még valakiben a futószar után esetleg egy kérdés? Jó, hát ha valakiben maradt még valami mondandó, akkor ezt mondja el. El szeretett volna. Hát ami nekem nagyon tetszett ebben a sztoriban, az, hogy elmeséli, hogy milyen nehézségeken megy át, de mindig olyan, hát akkor mit tudom, így ment, de közben egy kicsit el tudom képzelni, hogy ez azért borzasztó kőkemény volt, és én mindig csodálkoztam rajta, hogy ez akkor ilyen, hát most mit tudom, én egy hétig nem tudtam aludni, mert mit tudom, meleg volt, vagy szóval bármit, de olyan mindennapi módon mondja, mint ahogyan nekem kicsit fáj a fejem, és akkor... Igen, ezt akartam is kérdezni tőled, hogy ez mennyire hiteles. Tehát te hasonló, hát nem 6 évig, vagy nem évekig bicajozol, de mondjuk azért egy... Hát ő nagyon lezséren átlépi a saját szenvedélye. De ez hiteles? Az abszolút hiteles szerintem. Bocsáss meg, ezzel egy picit vitatkoznék, Simon, mert ez úgy látszik, hogy lezseren átlépi, és igazából szerintem ő egy diszkrét ember. De én olvastam, mert Lengyelországban megjelent a feleségéhez írt levelei is. Na most ott azért nagyobb hinták vannak. Hát jó, de én mondom, amit igen, prezentál. Hát az egyrészt ugye ennek a könyvnek a szerkesztettsége miatt lehet, de egyébként tényleg szóval le a kalappal is minden elismerésünk. Csak az is igaz, hogy ő is emberből van. Tehát a feleségének írt levelei az roppant tanulságosak. Egyrészt borzasztóan hiányzik neki a családja, és állandóan új híreket követel. Hogy ír meg, de mindent ír meg, és alaposan. És akkor a felesége megírja azt, hogy mi a gond otthon, akkor ír egy levelet, hogy mit képzelsz, hogy ennyi kilométer távolságban, mit tudok én csinálni, hagyjál békén. Hát igen, ezek a drámai, vagy hát igen, mikrodrámák, de hát azért számára igen, ezek óriási. De a maga a teljesítmény az elképesztő. Nekem nagyon tetszik, csak egy dolgot szeretnék még elmondani, hogy még az egész az utazás elején bemegy egy oázisba, marad a oázisba, és a nyomában megérkeznek a beduinok azzal, hogy követték a biciklije nyomát, mert ilyet nem láttak még Afrikában. Mert az igaz, és ebből az előző előadásban is látszik, hogy azért Afrikában volt országúti kerékpározás ebben az időben. Városon belüli kerékpározás olyan, amilyen ugye. De az, hogy az országot egy kerékpárral hódítsa meg valaki tök egyedül, az egy akkora unikum, és gyakorlatilag tényleg azóta is megismételhetetlen véleményem szerint. Vagy ha mutatnak még valakit, akkor én szintén leemelem a kalapomat. Akkor lefordítod a könyvét. Igen. Hát, szívesen.
Én csak annyit mondanék, hogy szerintem tudja, hogy nem normális, de hát ki akar normális lenni, szóval én mindenkit bíztatok nagyon a utázásra. a normális emberek. Tehát így... Jó, hát én meg csak ajánlani tudom a könyvet, vagy van még valami? Tehát kerékpárral és gyalog a fekete földrészen át, aki szeretne olyan estéket, amikor így föl melegedik a szíve, és hallja a sivatagi csöndet, meg zenét, és látja a csillagokat közben, akkor az olvassa el. Köszönjük szépen a figyelmet!